Szóló szőlő mosolygó alma csengő barack. By Anonymous. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Diana Meulinger. Szóló szőlő mosolygó alma csengő barack. By Anonymous. Volt egyszer egy király, s annak három szép lánya. Ez a király egyszer, mikor a vásárra ment, kérdezte a leányaitól. No, lányok, mit hozzak nektek a vásárról? Azt mondta a legidősebb. Hozd nekem, édesapám, aranyruhát. Azt mondta a középső. Nekem pedig ezüst ruhát. Hát neked mit hozzak? Kérdezte a legkisebbiket. Nekem, édesapám, mondta a legkisebb király kisasszony. Szóló szőlőt, mosolygó almát, s csengő barackot. Csóválta a fejét a király. Még ezt sem hallottam, de ha van ilyen a világon, majd hozok én neked, lányom. Elment a király a vásárra, s vett is mindjárt aranyruhát a legidősebb lányának, ezüstöt a középsőnek, de szóló szőlőt, mosolygó almát, s csengő barackot nem talált, pedig végigjárt minden boltot. Búsult a király, hogy éppen a legkedvesebb leányának nem teljesítheti a kívánságát. No, gondolta magában, csak érjek haza, kihirdettetem az országban, hogy akinek van szóló szőlője, mosolygó almája, csengő barackja, csak hozza az udvaromba, annyi aranyat adok érte, hogy holtig úr lesz abból. Ahogy ezt éppen így elgondolná, nagyot zökken a hintaja, s úgy megragad a sárban, mert nagy sár voltám, hogy a paripák meg sem tudtak mozdulni. Eleget rittyegtetett, pattogtatott, káromkodott a kocsis, de a paripák úgy állottak egy helyben, mintha oda cövekelték volna őket. Mérgelődött a király, de nagyon. Hogy is nem mérgelődött volna, mikor a paripái máskor kis hia volt, hogy lerúgják a csillagot az égről, és most ezt a könnyű hintót sem tudták megmozdítani. Nosza emberekért küldött a faluba. Szaladt is a falu népe lovastul, ökröstül, kutyástul, macskástul annak a hírére, hogy elakadt a király hintaja. De bizony hiába csődült össze a falu, meg sem tudták mozdítani a hintót. Egyszer csak, amint ott kínlódnának, oda sompolyodik egy disznó, s mondja a királynak. Röf-röf-röf, felséges királyom, add nekem a legkisebb lányodat, s egyszeribe kiszabadítalak lovastól, hintóstól, mindenestől. Szeme szája elállt a királynak a nagy álmélkodástól. Hát az aztán mi az Isten csodája? De mit gondolt, mit nem, azt mondta a disznónak. Jól van, hadd lám, mit tudsz. Itt a kezem nem disznóláb. Ha kiszabadítasz, neked adom a legkisebb lányomat. A disznónak sem kellett több. Az orrát bedugta a kerékfentők közé, egyet lódított a keréken, és azzal hopp, csak úgy kirepült a kocsi a sárból. Nekiramodtak a paripák, és egy pillantásra hazaröpítették a királyt. Ahogy hazaért a király, előszedte az aranyruhát, ezüstruhát, s átaladta a két idősebb lányának. A legkisebb lánynak azt mondta nagy búsan. Látod, látod, lányom, miért nem kívántál te is ruhát? Mert szóló szőlőt, mosolygó almát, csengő barackot nem találtam az egész vásárban. De még jókereken ki sem mondhatta, hallja, hogy jön a disznó nagy röfögéssel. Kinéz az ablakon nagy ijetten, s hát látja, hogy az csak ugyanaz a disznó, amelyiknek a legkisebb lányát ígérte. És a beste állatja még taligát is hozott magával, bizonyosan azon akarja elvinni az ő legkedvesebb lányát. Azán fel is röfögött az ablakba mindjárt. Röf-röf-röf, felséges királyom, eljöttem a lányodért. Röf-röf-röf, küldd le, hadd viszem a taligámon. Megállj, gondolta magában a király, majd küldök én neked lányt. Nagy hirtelen felöltöztettek egy parasztlány szép aranyos ruhába, és leküldték a disznóhoz. De hiszen nem volt ez olyan fejelágyára esett disznó. Felröfögött a királynak. Röf-röf-röf, felséges királyom, ez nem a te lányod. Hely, még csak most bánta meg igazán a király, hogy olyan nagy bolondot csinált, s még kezdet is adott egy koszos disznónak. Hát még a kicsi király kisasszony, úgy sírt, úgy jajgatott, hogy zengett belé a palota, s azt mondta, inkább itt pusztul el menten, semhogy disznónak legyen a felesége. De hiába sírt, hiába jajgatott, a földhöz is hiába vágta magát, a király azt mondta keserves könyhullatás közt. Már hiába, édes lányom, neki ígértelek, menned kell. Hanem közben megint gondolt egyet a király. Felöltöztette a lányát rongyos, piszkos ruhába, s úgy küldte le. Hát, ha így majd nem tetszik a disznónak.
No, hiszen ezt ugyan rosszul gondolta. A disznó, mikor meglátta a király kisasszonyt, majd kiugrott a bőréből nagy örömében. Felkapta a lányt, szépen a taligára ültette, s vitte nagy röfögéssel. Röf, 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 ne sír, király kisasszony, jó dolgod lesz nálam. Sírt a király kisasszony keservesen, de a disznó csak röfögött. Röf, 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 ne sír, király kisasszony, mindjárt otthon leszünk. De még csak akkor vette elő a sírás igazán a király kisasszonyt, mikor a disznó megállt egy ól előtt, abba bevezette, ott a piszkos szalmára leültette. Röf, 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 ez az én házam, király kisasszony. Aztán megkínálta kukoricával. Röf, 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 egyél, király kisasszony. A király kisasszony csak sírt, sírt, még az álom el nem nyomta. Röf, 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 mondta a disznó, csak aludjál, király kisasszony, holnap a bánatod örömre változik. Aludt, aludt a király kisasszony, s másnap délig fel sem ébredett. Déli harangszóra kinyitja a szemét, s hát láss csodát, majd megvakul a szertelen ragyogástól. Disznóolban feküdt le, s ihol palotában ébredett föl. Szalmára feküdt, s ihol most selyem derékaljon fekszik. És ahogy kinyitotta a szemét, egy sereg lány szaladt az ágyhoz, és kérdezték nagy szívességgel. Mit parancsol, felséges kisasszony? Egyszeribe hoztak neki szebbnél szebb ruhákat, csak úgy csillogtak ezüsttől, aranytól, gyémántól, s felöltöztették módisan. Aztán bevezették a szomszéd szobába. Hát ott ül a terített asztalnál egy dali szép ifjú, szalad elébe, a kezét megfogja, és asztalhoz vezeti. És mondja neki a dali szép ifjú. Ülj le ide bátran, szép király kisasszony. Tied ittem minden, amit a szemed lát. Tied vagyok én is, ha meg nem vetsz engem. Hát te ki vagy, s mi vagy? Kérdezte a lány. Mondja erre az ifjú. Majd elmondom neked, szépségem. Gyere most a kertbe. Szépen a karjára vette a király kisasszonyt, s lementek a kertbe. S hát, amint lemennek, elejébe hajlik egy kis szőlőtőke, s szólnak a fürtjei. Szakíts le, szép király kisasszony! Ez a szóló szőlő, mondta az ifjú. Mentek tovább, s hát egy almafáról olyan szépen mosolyognak le rá a pici piros almák. Látod, itt van a mosolygó alma, mondta az ifjú. Tovább mentek, s csak megcsendül egyszerre az egész kert. Néz a király kisasszony erre-arra, és kérdi. Mi cseng olyan szépen? Nézd, mondja az ifjú. Ott az a barackfa. Csengő barack terem rajta. Hely, édes Istenem, örült a király kisasszony, azt sem tudta sírjon-e, nevessen-e nagy örömében. Látod, mondta az ifjú. Van az én kertemben szóló szőlő, mosolygó alma, csengő barack, amit te kívántál. Itt maradsz-e mostan, leszel-e a feleségem? Nem kérette magát a király kisasszony, nyakába borult a szép ifjúnak, és azt mondta. Itt maradok bizén, álsó kapas, nagy harang válasszon el tőled. Az ifjú aztán elbeszélte neki, hogy ő királyfi volt, de egy gonosz tündér disznónak varázsolta, s azzal átkozta meg, hogy mindaddig az maradjon, míg nem akad egy lány, aki szólószőlőt, mosolygóalmát és csengőbarackot kíván. Még aznap hírul adták a király kisasszony apjának, hogy csak jöjjön az egész udvarával a lakodalomra. De bezek csaptak is hét országra szóló lakodalmat. Még ma is élnek, ha meg nem haltak. End of Szóló szőlő, mosolygó alma, csengő barack. By Anonymous.